Üdvözlöm Önöket, Riedel Lórend vagyok, ez itt a Nemes Egyszerűséggel a Mária Rádióban. Ezzel a műsorral nem kisebb feladatra vállalkozunk, mint hogy közelebb hozzuk Önökhöz az egykori társadalmi és gazdasági elitet képező történelmi családok mindennapjait. Batthyány Sattmann László az én dédnagyapám volt, 1870-ben született, nem hercegként, gróf Batthyányiként 1890-es években már orvos volt, létrehozta 97-ben az első kórházát Köpcsényben, akkor az életének minden pontján felfedezhető az a mély istenhit, és hát a vallásnak, Istennek a szeretete. Hogyan élnek a mai leszármazottak? Tisztességes körülmények között nevelem 3 gyerekemet, és amúgy is a legfontosabbnak a lelki örökséget tartom. Azt gondolom, hogy történelmi családoknak túl kell tennie magukat a sebek nyalogatásán. Családi történeteket és anekdótákat elevenítünk fel. Trianon után, amikor nyilván voltak ezek a választások, akkor nagyapám egy elég magas ember volt, odaállt a fülke mellé, és mindenkinek elkapta a krabancát, aki nem jó helyre rakta a X-ét. Hogyan élték meg a családok a világháborút követő kommunista berendezkedést és bérlistázást? Mai fejjel felfoghatatlan ez hogy tényleg a csengő frász, az, hogy bárkinek a lakásába minden további nélkül behatolhattak, bárkit elhurcolhattak mondva csinált indokokkal. Beszélgetéseink során ehhez hasonló kérdésekre keressük a választ, feltárva a történelmi családok máigható és mindennapjainkban jelenlévő történetét. Mai beszélgető partnerem dr. Bernicei Rojkó Ádám. Sok szeretettel köszöntelek. Jó estét kívánok! Figyelmes hallgatók már emlékeztetnek arra, hogy Ádám már volt itt a Nemes Egyszerűség stúdiójában, akkor az ő saját családtörténetét mesélte el. A mai műsorunk a műsor tematikájától kicsit el fog térni, hiszen ma nem családtörténetről, hanem a lovagrendekről, és ezen belül a vitézi rendről fogunk beszélgetni. Magyarországon, ha jól tudom, javítsák Ádám, hogyha nem jót mondok, legalább 36 olyan szerveződésről tudunk, amelyek magukat lovagrendként apostrofálják. Ezek az ismertek, igen, tehát körülbelül ennyi az a szám, ami ismert valamiféle formációban. Ezek nem mindegyiken tekinthető autentikus lovagrendnek. Nem, messze nem. Különböző csoportokat is hoztam létre, hogy nagyjából eligazodjunk, hogy ezek a lovagrendek miért is elismerhetőek, miért nem elismerhetőek. Az első ilyen kategória, amik tulajdonképpen nem is lovagrendnek tekinthetőek, hanem céheknek. Értem ez alatt a különböző pálinkal rendeket, bor lovagrendeket, vagy sajt lovagrend. Ez egy szakmán belül alakult szerveződés. A következő kategória az utánzó lovagrendek, illetőleg a megszűnt lovagrendek felélesztésén keresztül létrejövő lovagrendek. Korábban pár száz éve megszűnt lovagrendek, amelyek befejezték valamilyen oknál fogva működésüket, ezeket úgymond újraélesztik, és ezeknek a nevét, illetőleg instigmiáját, öltözködését leutánozva működnek, de mégsem autentikus lovagrendek. A következő ezen belül, amint említettem is, a utánzó lovagrendek, ezek olyan lovagrendek, amelyek működő, elismert és autentikus lovagrendeknek a nevét használják. Talán a legközismertebb az ugye a máltai lovagrend, amelyikből a beszélgetés elején elhangzott, vagy beszélgettünk, 72 magát lovagrendnek nevező formáció működik, és ebből csak egyet tekinthetünk autentikus lovagrendnek. És hát a legvégére hagytam a beszélgetésünknek itt ezen a pontján a fő részét, a autentikus és elismert lovagrendek kérdéskörét. Mitől válik egy lovagrend elismert lovagrendé? Egy kicsit korábbról kezdeném, tehát próbáljuk meg definiálni egyáltalán, hogy mi az, hogy lovagrend. Tehát egy lovagrend, eredendően a lovagrendek katonai, uszkve, egyházi jóváhagyással létrejött olyan szervezetek voltak, amelyek a krisztusi hit mellett akár karddal is, akár valós hadicselekményekkel is vállalták azokat a feladatokat, amit a statutumuk engedélyez számukra. Tehát a legkorábbi lovagrendek azok a keresztes háborúk idején jöttek létre, tehát ugye 1095-ben második Orbán pápa a Clermonti zsinaton meghirdeti
az első keresztes hadjáratot, amit ugye bizánci segélykérés előzött meg, hiszen az akkor éppen neofitaként az iszlámhoz csatlakozott szeldzsuk törökök kezdték el sanyargatni a Szentföldet, és lehetetlenné tették a zarándokutakat. Biztonságban nem lehetett Európából eljutni Szentföldre. Ezeknek a zarándokutaknak a védelme, illetve a zarándoklat biztosítása volt az, amire a Bizánc kérése volt lényegében. A második Orbán pápa a kereszt felvételére szólította fel Európát. Minden olyan európai kardot forgató, vagy kardot megtartani bíró férfi útra kerekedett a Szentföld védelmében, aki Európában akár a birtokviszonyok tekintetében, akár egyéb más hadicselekmények tekintetében úgymond szabad állapotú volt. Ez az a pillanat, amikor az első keresztes lovagrend megalakulásáról még nem jogi formációban, de mégis a funkcióját tekintve beszélhetünk. Ez a jeruzsálemi Szent Sír lovagrend, ami a mai napig létezik. Az egyetlen olyan keresztes alapítású rend, ami az első keresztes hadjárattól lényegében a mai napig fennáll. A keresztes lovagrendek képezték azt a magot, amire lényegében azok a struktúrák épültek fel, amelyek bizonyos funkciók ellátása mellett a Szentföldet védték valamiféle lovagi intézmény formátumában. Ezek voltak ugye a szentsírosok, majd később jöttek ugye a templomosok, a johanniták, a Szent Lázár rend, etc. A lényeg az volt, hogy előbb vagy utóbb ezek a szerzetesi fogadalmat tevő kartforgató testvérek valamiféle akkreditációt kértek, és az akkreditáció most modern szóval élve, ez nem volt más, mint egy pápai elismerés. És itt azonnal rákanyarodhatunk ugye egy lovagrend létrejöttének a lényegére. Egy pápai bulla az egy fons honorumként működött, egy regulát adott ezeknek a szerzetesi lovagrendeknek, amely nem csak a mindennapi életüket határozta meg, hanem minden egyéb szabályrendszert, amit ők maguknak aztán természetszerűen ehhez felépítettek. Tehát akkor ugye a lovagrendet alapvetően a pápa, uralkodó. A pápa mint uralkodó, illetve uralkodó házak. Tehát vannak egyházi lovagrendek, és vannak világi lovagrendek. Az egyházi lovagrendek, akkor térjünk át akkor a 21. századra, jelen pillanatban 2 darab egyházi lovagrend van. Az egyik az a jeruzsálemi Szent Sír lovagrend, aminek mindenkori előjárója a Szent Atya, egy bíboros negymester irányítja magát a rendet, közel 30 000 taggal bír szerte a világon. A másik egyházilag elismert lovagrend az a szuverén máltai lovagrend. A szuverén máltai lovagrendben ugye a szuverén megfogalmazás, tehát a szuverén szó, ez már mindent megmagyaráz. Egy szuverén állammal állunk szembe. A máltai lovagrend nagymestere az államfő. Több mint 100 országgal van nemzetközi akkreditációs viszonya, több mint 100 országban van képviseletük, mint egy ország képviselete egy másik országban. Tehát ez a szuverén máltai lovagrend. Magyarországon is. Magyarországon is, így van. Ezen túl, ami definitíve, mint lovagrendet, a szó legszorosabb értelmében, amire mint lovagrendet tekinthetünk, azok a regnáló vagy nem regnáló uralkodó házak által alapított rendek. Itt példának okáért föl lehet hozni az angol Windsor ház tércalagrendjét, vagy a Bourbon királyi ház Nagy Konstantin Szent György rendjét, Szent Mór és Lázár rendet, a Szárnyas Szent Mihály rendet, és a többi. Tehát ezt lehet így tovább vinni. Na most ugye lehet látni, hogy tehát ezek olyan institúciók voltak, amelyek lovagi jelleggel bírtak, mégiscsak rendben, tehát ordóba szerveződtek, de dinasztikai hűséget, dinasztikus házhoz való hűséget esküdtek, és esküdnek a mai napig is annak a regnáló vagy nem regnáló háznak. Ezért létezik az a fogalom, hogy szemiszuverén. Tehát ugye eddig beszéltünk a szuverén rendről, ami a szuverén máltai lovagrend volt, illetve léteznek a szemiszuverén rendek is. Na most 1960-ban nemzetközi genealógiai és heraldikai tudományok kongresszusa, ami Stockholmban volt,
Ez valójában egy tanáros testület, ami a történelmi tudományok, heraldika, genealógia, vexillológia, tehát a történelmi segédtudományok területén is a világ minden tájáról a legnevesebb embereket vonta össze az ászlaja alá. 1960-ban ezek közül az emberek közül létrejön a Lovagrendek Nemzetközi Bizottsága, akinek az a feladata, ez az International Commission for Orders of Chivalry, vagy rövidítve ICOC. Ez az a testület, ami megalakulása óta elbírálja és de facto akkreditálja egy lovagrend valós vagy nem valós volt. Tehát a nem valós voltú társaságokkal nem foglalkozik, hiszen több ezerről tudunk a világon. Éves kiadványa van, ami itt van most éppen előttem, itt fekszik. Tehát az ICOC éves kiadványa 92 darab olyan rendet sorol föl, ami részben egyházi, részben világi, amelyet az ICOC akkreditál. Különböző csoportok vannak benne, tehát fejezetekre van osztva maga az akkreditációs mű is. Az első csoportban egyetlen egy van, értelem szerint ez a szuverén csoport, a szuverén máltai lovagrend, nem kérdés. A második csoport azok a már említett szemiszuverén rendek. A szemiszuverén rendekkel kapcsolatban ez már egy érdekesebb tematika, de a szemiszuverén rendek között ott találjuk például a máltai lovagrend protestáns testvérrendjét, a johannitákat, de nem csak a johannitákat, hanem lényegében minden olyan János rendet, amely nem a katolikus máltai rendhez tartozik, hanem a protestáns rendeket, tehát az angol St. John rendet, a svédeket, a dán Szent János rendet. Ez 9 darab rend van ebben a csoportban, és ugyanebben a csoportban találjuk, ami számunkra, magyarok számára talán a legérdekesebb, itt van a vitézi rend is. Mégpedig közvetlenül a jeruzsálemi Szent Cyr lovagrendet követően. A szemiszuverén rendek a legnagyobb tekintélynek örvendő rendek a máltai mellett. Az egyéb akkreditációs csoportok aztán folytatódnak tovább a dinasztikus rendekkel, és a dinasztikus rendek lényegében országokra vannak bontva. Itt van például az aranygyapjas rend, a Szent Cyril és Metod rend, és tehát most valóban nem akarom az egész kiadványt itt végiglapozni, de a dinasztikus házak rendkívül precízen vannak feljegyezve, és mind az alapítás éve, mind a jelenlegi vezető is szerepel. Tehát ez lényegében ez a bibliája a lovagrendek tematikájának az egész világon. Aki ebben benne van, ami ebben benne van, az egy akkreditált, az egy elismert rend. Nagyon sokan szeretnének benne lenni, de hát bizonyos feltételeket kell ehhez. Azt gondolom, hogy például a Fons Honorumot, amit azért nem annyira egyszerű pótolni. Említetted a vitézi rendet, említetted azt is, ugye, hogy szemiszuverén lovagrendnek tekintetjük, és hát akkor itt már ki is derül, hogy miért is beszélünk továbbiakban a vitézi rendről együtt a lovagrendekkel. A hallgatóknak a legtöbbje mindenképpen rendelkezik valamilyen képpel, valamilyen információval a vitézi rendről, és ezt próbáljuk most egy kicsit körüljárni. Azt szerintem mindenki tudja, hogy a vitézi rendet 1920-ban Horthy Miklós kormányzó úr alapította, majd világháborút követő kommunista hatalomátvételt követően a magyarországi működése az megszűnt, tekintve, hogy az új kommunista világrend elképzeléseivel és világnézetével nem volt összeegyeztető, és a magyar emigrációban működött tovább hosszú évtizedeken keresztül. A rendszerváltást követően Magyarországon is ismét tehát megjelent a vitézi rend, ugyanakkor a nagy remények helyett inkább egy eléggé viharos időszaka következett a vitézi rendnek, több szétvárása, újabb magukat vitézi rendnek nevező egyesületek és formációk jöttek létre. Ha jól tudom, most jelenleg 5 olyan szervezet van, amelyik magát vitézi rendnek tekinti, és ezen belül egyetlen egy, amelyik az általad említett akkreditációval rendelkezik. De ezzel kapcsolatosan azért azt ki kell emelnünk, hogy ez nem egy ilyen hungarikum, hogy 3 magyar 4 állásponton van, mint ahogy említetted te is, hogy a máltai lovagrendből is van 72, a többi lovagrendből is több formáció van, és magát egyedüli lovagrendnek tekinti. A vitézi rendnek a főkapitánya Habsburg Lotaringiai József Károly főherceg úr,
érdekes helyzet, mert az emberek többség azt gondolja, hogy a Habsburgház és Horthy Miklós kormányzó úr között nem volt teljesen felhőtlen a kapcsolat. Ugye emiatt is nagyon sokan támadják a Vitézi rendet, vagy kifogásolják, hogy hogy egy Habsburg a fő kapitánya. Arról már kevesebben beszélnek, vagy kevesebben is tudnak, hogy ez a lotaringiai ága a Habsburgoknak. A lotaringiai ága az mindig is egy igen nagyon megbecsült és elismert ága volt a Habsburgoknak. Sokszor talán mondhatjuk azt is, hogy népszerűbbek is voltak, mint a királyi házhoz tartozó Habsburgok. Igen, utóbbi időben jó magam is gyakrabban hallom a tematikában, mondjuk kevésbé jártas tájékozatom, vagy egyszerűen csak dezinformált beszélgető partnerektől ugyanezt a kérdést, hogy akkor ez most melyik vitézi rend is? Mert ugye mondják, hogy időközben van vagy 5, 8, 12 különböző számok röpködnek, és mind azt állítja magáról, hogy ő az igazi, és hogy bejegyzett egyesület. Na most pont ez a kulcs szó, pont ez az. Akkor tisztázzuk. Az országos vitézi széket 65-50/1920 számú miniszterelnöki rendelettel alapították meg a Magyar Királyságban. A vitézi rendet, amelynek ugye az előbb már volt szó a Fons Honorumról, a vitézi rend Fons Honorum a Szent Korona. A vitézi rendet már maga az országos vitézi szék hozta létre saját elhatározásával. Ennek, tehát a széknek is, és egyben a rendnek is vezetője a főkapitány. A vitézi rend 1945-ig a jogállását tekintve köztestület volt. Tehát egy ugyanolyan jogállást élvezett, mint teszem azt a Magyar Tudományos Akadémia. Na most ennek a státusznak a jogi rehabilitációjára a jelenlegi törvények nem adnak lehetőséget. 1945 után külföldön, meg emigrációban működött tovább a rend. 1962-től a már említett ICOC, tehát a Lovagrendek Nemzetközi Bizottsága által lovagrendként lett elismerve. Ennek idén 60 esztendeje. Kinek nevéhez is köthetjük? Igen. József Árpád főherceg nevéhez, az akkori főkapitányhoz. Igen, ez egy abszolút bravúr volt, hogy egy exéliumban levő rendet akreditálni lehessen. Ez azóta is, tehát a vitézi rend azóta is az egyetlen, és itt szeretnék egy felkiáltójelet tenni, nemzetközileg is elismert magyar, itt a másik felkiáltójel eredetű vitézi vagy lovagrendi, vagy lovagi szervezet. Ez az egy van. Na most ugye vissza az eredendő kérdéshez, tehát egy rendi státuszú intézmény soha nem lehet, és nem is lesz egyenlő egy általa, vagy mások által hasonló, vagy azonos néven alapított egyesülettel, még akkor sem, ha horribile dictu az összes rendtag elhagyná a rendet, és úgymond átlépne az egyesületbe, pontosabban katonai kifejezéssel élve megszeg a főkapitány előtt a Szent Koronát, tehát rendi esküvét dezertálna. Példának okáért, most megint megengedett szerkesztő úr, visszakanyarodnék a szuverén máltai lovagrend egy példájára, tehát ha a szuverén máltai lovagrend által alapított máltai szeretetszolgálat képzeletbeli önállósodását próbáljuk meg így végigkövetni. Tehát ha például a szeretetszolgálat egy ponton úgy döntene, hogy ő is máltai lovagrendként működik tovább, na most ettől még nem lesz lovagrend, maradna továbbra is egy bejegyzett egyesület. Igaz ugyan, hogy máltai lovagrend néven, de akkor sem lenne lovagrend, csak utánozna a szuverén máltai lovagrend hagyományait, megjelenését, ceremóniáit, de akár a célkitűzéseit. Ez finoman szólva csúsztatáson létrejövő sajnálatos jogi kiskapu, hiszen ez lehetőség ad nagyon sok jó hiszemű, de kevésbé körültekintő ember megtévesztésére, hiszen ők azt hiszik, hogy egy nagymúltú lovagrendbe vagy egy vitézi rendbe lépnek be, pedig csak egy egyesület tagjává válnak, ami utánozza az adott legitim rendet. A legitim vitézi rend sem vált egyenlővé az 1992-ben vitézi rend magyarországi tagozata néven bejegyzett, a rendtagok által alapított társadalmi szervezetével. Ez egy egyesülettel, amelyet egy rendtag képviselt, elnökölt, a saját lakását jegyeztetve székhelyül. Akkor sem vált egyé a legitim vitézi rend és egyesülete, amikor ez utóbbi a későbbiek folyamán megváltoztatta a nevét, mint azt az előbb már példaként felhoztam, egyszerűen csak vitézi rendre. És ezzel hátat fordítva a valós, legitim vitézi rendnek, becsapva annak akkori főkapitányát, Vitéz Habsburg Lotaringia József Árpád főherceget, magyar királyi herceget.
nem válhatott egyenlővé, hiszen a szervezet tekintélyi kérdéseken túl ugye az organizációs struktúrájukat nézve is merőben különböző jogi entitások. A legitim vitézi rend az a Svéd Királyság területén bejegyzett Európai Uniós jogalany. Egy a magyar történelmi alapjain büszkén, nyugodtan mondhatom, büszkén és biztosan álló magyar nemzettudatú és patrióta érzelmű, a tradicionális európai keresztény értékrendet valló és hirdető, nemzetközileg is elismert, és azt kell, hogy mondjam, hogy külföldön igen nagy tekintélyű eszmei közösség, amely hierarchikus a struktúráját tekintve, és ennek élén, ennek a hierarchiának a csúcsán a főkapitány áll, aki Vitéz Habsburg Lotaringiai József Károly főherceg, magyar királyi herceg, József Árpád elsőszülött fia. Míg a polgári egyesületek élén elnökök állnak, és legfőbb döntéshozó testületük pedig a közgyűlés. Tehát ez két teljesen különböző történet. Akkor érezhető jócskán a különbség. Tehát a konklúzió az ugye a legelső kérdésére talán itt tudom megadni a választ, hogy tehát vitézi rend, legitim vitézi rend, mint rend, egy van. Egyéb azonos vagy hasonló néven ismert társaság pedig jogilag sem más, mint egy egyesület. Ezek más műfajok. Olyan egy kicsit, mint a klasszikus opera és egy operett közötti különbség. Azt kell, hogy mondjam, hogy tehát nem egy különleges dolog ez, hogy Magyarországon ennyi hamis, álvitézi fantázia rend van. Ez egy világjelenség. Tehát ez egy abszolút világjelenség, amiben beletartozik az is, hogy egy légből kapott társaság magát rendnek nevezi, bejegyezteti magát, mint egyesület, és azokat az embereket, akik nem néznek annyira utána, részben nem jártasak, de hát azért valamilyen szinten ott van az igény, hogy egy ilyen magát lovagrendnek nevező szervezethez tartozzanak. Igen, ezeket az embereket kihasználják ezek a szervezetek. Nem is kevés pénzért vannak ezek a belépések, de ugyanezt megtaláljuk a más területeken, például a hamis nemesi titulusokkal. Hát ez egy óriási üzlet, ami folyik a hamis nemesi titulusokkal. Részben olyan adja el, akinek semmi jogosítványa nincs rá, és hát teljesen légből kapott, soha nem létezett márkik, grófok, bárok, vagy ez a három együtt is akár, hogyha erre mód van. Tehát komoly tehát a veszélye az egésznek az, hogy devalválja a valós értékű olyan rendeket és társaságokat, amelyek tevékenysége mögött effektíve csúf német szóval mondva Leistung van, ami a létjogosultságukat aláhúzza és megadja. Te említetted a hamis nemességet is. Ha jól tudom, az ICOC az különböző országokban működő nemesi szervezeteket is akkreditál. Így van. Ilyen akkreditációval bír Magyarországon a Történelmi Családok Egyesülete is, ahová szintén nagyon komoly genealógiai vizsgálatot követően lehet belépni. Én még egy icipicit, ha megengeded, visszakanyarodnék. Azt szerintem kevesen tudják, hogy a első vitéz, akit Horthy Miklós felavatott, az pont József főherceg volt, ugye a Habsburgágnak a nádori ága volt, és ezt követően, amikor a főkapitányi titulus József Ágost királyi herceghez került, majd Farkas Ferenchez, és ezt követően József Árpád főherceghez, és ahogy említetted is, az ő fiához, József Károlyhoz, tehát így látható is a jogfolytonosság is. Hát amikor a kormányzó úr ugye Estorilban talált menedéket 45 után, és ő az 1956-os forradalom és szabadsághoz őt annyira megviselte, nagy reményeket fűzött ehhez, hogy lényegében egy évvel később meghalt, de mielőtt meghalt volna, a rendet az első avatott vitézre bízta, és ez bizony a Habsburg Lotaringiai ház magyar nádori ágának az akkori feje volt, József főherceg. Ha beszéltünk a vitézi rendnek a múltjáról, illetve jelenéről, milyen jövője van a vitézi rendnek? Sokan azt mondják, hogy a 21. században már ezeknek a ilyen, ősküveleteknek nincsen helye, szerepe, nem tudnak a társadalomnak újat adni. Szerinted mi az a plusz, ami miatt nagyon csúnyán fogalmazok, létjogosultsága van, mind a lovagrendeknek, mind a vitézi rendnek? Ha szétnézünk a világban, és látjuk, hogy
milyen állapotok uralkodnak, hogy a klasszikus, tradicionális, konzervatív értékrendekért most már meg kell harcolnunk, hogy ezeket megélhessük. Ezt én csak úgy tudom elképzelni, hogyha a szervezetten olyan struktúrákon belül zajlanak ez az ellenállás, mint amit a többek között a lovagrendek is adnak. Teljesen függetlenül az, hogy ez most egyházi vagy világi rend, hiszen eredetüket tekintve, gyökereiket tekintve mind a klasszikus európai értékrendet vallja a magáénak. És ez az a klasszikus európai értékrend, ami mellett egész egyszerűen ki kell állnunk. Ez a vitézi rend, és ez a lovagrendek üzenete is, ez a feladata is a 21. században nem változott az elmúlt 1000 év alatt semmi lényegében. Hát ez egy nagyon szép végszó volt, Ádám. Nagyon köszönöm, hogy itt voltál, és bízom benne, hogy mind a vitézi rendről kialakult, akár negatív kép is változott a hallgatókban, és sikerült egy kicsit a lovagrendekkel kapcsolatosan is átlátniuk azt a kúszaságot, illetőleg valamiféle iránypontot adunk, ami így általában a köztudatban uralkodik. Köszönöm szépen, hogy velünk voltak. Én köszönöm.